Hi mindenki! A vlog elején szerettem volna egy előszót készíteni, ugyanis nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy miről is szól ez a videó, mi ez az aranyvlog. Ez lényegében a szeretlekmagyarország.hu és a Google rendezte, nekünk YouTube-osoknak, és 4 vagy 5 kategória volt, amiben megmérethettük magunkat, és én indultam a szépség és otthon kategóriában, és hát elhoztuk a közönségdíjat, ami nektek köszönhető. Facebookon osztottam igazából meg, itt azt hiszem egy videómban említettem, hogy van ez a verseny, és 4152 szavazat. 4152. Szerintem ez valami hatalmas. Szegény. Úgy értem, a Cosmopolitanben is ugye én hoztam el a közönségdíjat, de nem tudtam, hogy mennyi szavazatom jött össze. Úgyhogy mikor itt láttam a konkrét számot, el voltam ájulva. Aranyvlog. Úgyhogy mikor bementem és láttam a díjakat kirakva, így néztem. Remélem az egyik az enyém lesz, de azt hittem, hogy csak egy oklevelet kapok majd, mert azok is oda ki voltak téve. Úgyhogy hihetetlen volt. Én már úgy mentem oda, hogy azért tudtam, hogy a közönségdíj az enyém. De aztán bejátszották úgy majd meglátjátok mindjárt, úgy csinálták, hogy első, második, harmadik helyzetnek a videóit bejátszották, és ott volt az enyém a harmadikként. Persze a legkínosabb rész volt. Mondjuk valójában az én videóimban nem nehéz kínos részeket találni. Úgyhogy az azt jelenti, hogy a zsűri is díjazott, ami számomra hatalmas sok volt, hogy engem egy szakmai zsűri is elviselhetőnek talál. Szóval nagyon-nagyon szépen köszönöm ezt a díjat is, és be fogom szépen kereteztetni, és meg fogok. Úgyhogy nagyon szeretném azért is labdacsaimnak megköszönni az összes szavazatot. Tényleg a Robi anyukája minden nap írta, hogy hány száz szavazattal lett több, annyira aranyos volt. Szóval mindenki körülöttem lévő emberkék is szorítottak, és azóta se fér a fejemben az egész, hogy ennyi ember összefogott értem. Úgyhogy igen, a nap hihetetlen volt, nagyon jó fejű youtuberekkel találkoztam, bár inkább Annával beszélgettünk csak, mert hát mégis egy kategória, mi már hogy azért ismerjük is egymást meg minden, de mások is odajöttek és beszélgettünk, mindenki nagyon jó fej volt, és jó volt kicsit felfedezni, szóval nem csak beauty guruk vannak YouTube-on. Úgyhogy nagyon szuper volt, és kaptunk, akik helyezést kaptak, egy képzést is, úgyhogy majd megyek Pestre. Nem tudom, hogy ezzel kapcsolatban lesznek-e kalandok, lesz-e vlog. Nagyon remélem, úgyhogy tényleg csak szeretem volna megköszönni tényleg. Azután mit mondjak, azon kívül, hogy köszönöm, hogy szavaztatok rám, és hogy szorítottatok, és a rengeteg komment és üzenet, hogy igenis, anyátok majd megcsinálja, és így csináltuk. Úgyhogy tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm, és akkor lássuk a vlogot, remélem, hogy tetszeni fog, és akkor én majd jövök a következő videómmal. Addig is, sziasztok! I ain't got nothing but money, riding on the silver lane. I'm not waiting for a sign inside of me, living in my sweet virgin nursery. Oh, there's some better ways, maybe pieces of good days. Oh, there's some better ways, maybe some pieces of good days. I ain't got nothing but money, riding on a silver lane. I'm not waiting for a sign inside of me, living in my sweet virgin nursery. Oh, there's some better ways, maybe
Miért is vagyunk ma itt? És mi is ez az aranyblog? Szeretlek Magyarországnál mi azt gondoljuk, hogy rettenetesen fontos az, hogy nyissunk az új műfajok felé. Ugye maga a szeretlekmagyarország.hu is a Facebookon épült fel. Én nem tudom, mennyire ismeritek, nagy Facebook oldalaink vannak, illetve egy portál, ami ezeket a Facebook oldalakat látja el tartalommal. És borzasztóan fontosnak gondoljuk azt, hogy nyissunk a fiatalok felé, abban az értelemben is, hogy a bloggerek, a videobloggerek munkáit bemutassuk. Van egy rovatunk, már fél éves rovatunk, blogok néven fut, és itt jó néhány bloggernek a munkáját rendszeresen bemutatjuk. Azt tervezzük, hogy a mai díjazottak közül is bekapcsolunk ebbe a körbe mindenkit, aki erre nyitott, vagy ezt szeretné. És hát azt szeretnénk mi, hogyha minél többen megismernék a munkáitokat, azt, hogy ti mi mindent csináltok. Olyan dolgot, amit már régóta szerettem volna. Mindig is fel akartam egy ilyen ülni, de ha nekem bárki mondta volna, hogy egy vak férfivel fogok felülni egy ilyen ketyerébe, biztos, hogy kérdőben. Szociálióknak is nagyon keres. Egy mosogató állásból. Én Gergő vagyok, és idestova 3,5 éve élek, és dolgozok itt Londonban. Ha tetszenek a videóim, akkor látják őket YouTube-on, és osztatok meg őket Facebookon, hogy lássam, hogy van értelme, amit csinálok. Akkor ők voltak a legjobb, akik tapsot megjelennek. A fotót mindenképpen megvárjuk. Annyit azért elmondanék, amíg készül a fotó, hogy az az őszintesség, az a hihetetlen erő, ami jár egyébként, nem csak ebből a filmből, hanem az összes többi filmekből is, ami fent van a YouTube-on, szerintem egyedülálló. Tehát komolyan mondom, egészen elérzékenyültem én személyesen, amikor megnéztem ezeket a filmeket. Azt gondolom, hogy rettenetesen sok erőt ad az embereknek az, amit csinálsz. Köszönöm. Én Hát én a barátnőmmel lakok a húgommal, akinek ott van a barátja is, és ugyan barát, a munkatársam, Kobi, aki ugyancsak nincs itt, de ő is szerves része, ő ugye a munkatársam, meg ő egy előadó is így még színesebbé tett ezt az egész dolgot, hogy úgymond mégsem vagyunk annyira talán hétköznapi figurák, és megtöltjük a kis életünkkel a dolgot. Aztán, hogy ez nem egy olyan könnyen emészthető dolog, mert mégis sokszor lehet, hogy unalmas akár, de én szerintem értem az íze, meg a fűszere, hogy igen, mert annyira hétköznapi, hogy bárki lehetne, ezáltal tényleg szerintem rá lehet így kapni. A valóság sok logikája az egyébként tényleg. Bocsánat, azért lopnám vissza, mert hogy van itt egy kis visszaigazolás arra, hogy ez másokat is érdekel, és talán nem unalmas, és maradjatok itt, mint egy percen legalább, mert hogy a közösségdíjat is ti nyertétek el, 1445 forintot. Még egy fotó és még egy díj. Gratulálunk! Kulcsszóra érkeztek blogger nevezések. Nézzük meg, hogy kik ők és milyen videókat küldtek be.
arcotoknak szüksége van egy kis BB-krémre, akkor nyugodtan vigyetek fel. Én nem ajánlom, például egyszer jártam, úgyhogy elvittem, és hiába volták nyitva felolvad. By the way, always pinky rosy blushes are the most natural looking ones, and I apply it with the dual fiber brush by Sigma. Then highlighting my cheekbones, that's very important if you are bright, and using here Matte Luminizer from Law. Yay! Komolyan fordítva a szót, kezdjük el a sminkelést. Az első és nagyon fontos lépés a hidratáció, amit nem csak a hercegnőknek, de a hétköznapi lányoknak is mindig meg kell tenniük sminkelés előtt. Ezt használjuk a kedvenc arckrémet és a hidratálókat. Akkor egy tapsot kérnék rá. Szintén ugyanezt kérném majd a hölgyektől, mert hogy itt meglepő módon csak lányok indultak, hogy oda fáradjatok majd a Szeretlek Magyarországról laphoz, ott vegyétek át a díjat és várjátok meg, amíg készül egy fotó. A harmadik helyezett ebben a kategóriában az Eszti Smink Vlog, az a Száki Esztert kérnék, hogy vegye át a díjat. A második helyezett az egy esküvő és smink bloggal, Karin Dragos, aki Erdélyből érkezett Romániából, és igen korán indult reggel, reméljük nem hiába ő is így érzi. Gratulálunk! Az első helyezett pedig nem más, mint Faló Anna, vagyis König Anna, és őt kérnénk most, hogy vegye át a díjat. Szuper, ha már így lányok összegyűltetek engem, az érdekelne, hogy ti ismertétek egymást korábban, mert olyan nagyszerűen belültetek többen egymás mellé. Igen, mi így négyen, mert ugye hasonló témában videózunk, és többször is találkoztunk, meg jobban is. Egy kicsit előrébb ugye voltatok. Úgyhogy nekünk már volt szerencsén találkozni. És tanultok is egymástól néha? Megbeszélitek, hogy ki mit rak föl, és mi az a fogás, ami máshol nem volt? Vagy megdicséritek egymást, követitek-e? Persze, mi szoktunk egymással beszélgetni így is. Hát nem is napi szinten, de megbeszéljük a legújabb dolgokat, amiket szerintem. Karin, te viszont angolul vlogolsz, te mennyire voltál képben azzal, kik a konkurensek? Tudtam, hogy ők vannak a kategóriámban, de mi nem találkoztam személyesen sosem, úgyhogy most eddig még nem beszéltünk. Akkor most itt lesz a lehetőség a verseny után mindenképpen. Dávid még szólna pár szót. Hát igazából még nekem is kérdéseim lennének, hogy mi a cél ezzel? Tehát ki mit szeretne ezzel elérni? Aki a mikrofonban az beszél. Igazából én azért csinálom, mert szeretem elsősorban. Hát így cél pontosan nincs. Növelni a csatornámat, mindenképp ott lenne az elsődleges célom. És miért angolul? Angolul? Mert szerintem nagyobb közönséget tudok így elérni, természetesen ezért kezdtem így fel. Jó, többiek? Célok? Tervek, álmok? Nekem lényegében csak annyi, hogy megosztam az ötleteimet, és egy közösséget kiépítsünk, ami egyelőre most így nagyon jól megy, úgyhogy igen, lényegében ezt, hogy minél több emberrel beszélgessünk egy olyan témáról, ami pont érdekel minket, ami a sminkelés. Anna? Hát nekem igazából annyivel a célom, hogy addig csinálom, ameddig szeretném, ameddig van rá kereset és érdekli az embereket, tehát én annyira imádom, és olyan boldoggá tesz, hogy sosem gondoltam volna, hogy első helyezett. Meg sem akartam jönni, hogy hát úgyse érdekes. Benne lesz a vlogban, csak úgy kérdezem halkan. Nem csinálok vlogot. Logot? A videóidban benne lesz az, hogy videóverseny, egy vlogverseny. Hát erről biztos, hogy beszélek, ez természetes. Részünkre megtiszteltetés. Csak elfelejtettem elhozni a kamerát, hogy így csináljuk videót, mert úgy gondoltam, hogy hát... Majd adunk még egy nyersanyagot, jó? Köszönjük szépen, viszont még a közönségdíjast ezt nem ismertettük, és akár, hogyha maradtok, és akkor mindjárt kiderül, hogy a közönség mennyire ért egyet a szakmai zsűri véleményével, mert hogy 4152 szavazattal az Eszti Smink kapta a legtöbb szavazatot, úgyhogy önni a közönségdíj. Gratulálok!
Úgy néz ki, hogy minden kategóriában megérkezik egy újabb díjátadó. Kevin vagyunk, és ez itt a legelső videóm. Annyit kifejezetten a másodállamnak. Mindig nehéz beleképzelni magunkat egy másik ember bőrében. Annyi érzelem, annyi múltbéli esemény, amelyek legkülönbözőbb módon formálják az emberek lelkét. Szerelmek, csalódások, tragédiák. Vajon mit művelne velünk 9 év magány mindentől elszakítva, mely egykor fontos volt nekünk, és melyről pontosan tudjuk, hogy sosem kapjuk vissza már. Nem vettetek észre semmi furcsát? Még mindig nem? Na jó, elárulom. Ennek a filmvégi jelenetnek a hátterében állítólag a megtorló karakterét láthatjuk. A henget helyezzétek a tányérra, majd óvatosan gyújtsátok meg. És akkor egy tapsot. Igazolva, hogy mindenki azt. Itt is a harmadik helyezettet szólítanám először a korábbiakhoz hasonló koreográfiának megfelelően. Az Anton Fiándló, aki kémiai kísérleteket mutatnak be. Hú, stílszerűen kísérletkeztetek. Egy tapsot a bejelentő szólók. Szerintem innen készülne egy előre hátulról fotó is, mert ez isteni ez a hátsó fél. Megforduljátok egy pillanatra? A hátokon is van még egy, nem? A Paritól kaptak, az az oklevél mellett természetesen az a másik oklevél, ami majd a YouTube tréningben való részvételet vállalósít, és akkor most egy hátsó fotó. Szeresd meg velünk a kémiát, hogyha a hátsó sorokban nem játszanak. Nagyon szuper, köszönjük szépen. Maradjatok akár itt egy kicsit oldalt. A második helyezett a Filmsziget vlog. Ágics János kérném, hogy vegyek a díjat. Gratulálunk! Készül a fotó. Az első helyezett pedig a You Must Read vlog Makkai Tomi kérném. És itt kivételesen elmondanám, amíg a fotó elkészül, hogy a közönség véleménye némileg eltért a zsűriétől, ugyanis egy negyedik versenyzőt is szólítanék, aki a közönségdíjat nyerte, ő pedig Kevin az olvasó 1350 szavazattal. Fiúk, milyen véletlen, hogy meg az előbb csupa lány volt félelem, és az a kategória lányos kategória volt, akkor úgy látom, ez egy fiús kategória. Ismét jelentkezik, és eljött az ideje, hogy fejet ugorjuk a horror műfajban. A sztori szerint 4 átmalány örökbefogadva, ami kőgazdag házaspár, hogy aztán erdőközepek túlja, okkultizmus, orvosgyilkos és papagáj. A papagájra még visszatérünk. Ez az érzékelés felett, hogy most látunk ki elnyúl, és amint belenyúlok, már sem a kezem. Na most, az első hatalmas előlépést, hogy amint így fordítjuk a kezünket, gyakorlatilag az előző estékánál elmentek az ujjaim, szóval többit nem láttam már a program. Most viszont igen, és teljesen akár fejjel lefelé tudom forgatni a kezem, ez már haláli. A másik pedig az, hogy az ujjaimat, látjátok, baromi érzékeny. Egy tapsot kérlek.
Game Tech kategória harmadik helyezette a Máté Animations, azaz Balogh Mátét kérnénk, hogy vegye át a díjat. Lehetséges, hogy egyedül Balogh Máté nem érkezett meg a díjátadóra? Az de kínos lenne. Hát akkor postának vagyok neki. A második helyezett a VR Techblog, remélem jól mondom, Komcsik Jánost kérnénk, hogy vegye át a díjat. Gratulálunk! Ne menjetek majd messzire, mert akkor tőletek is kérdezünk még pár dolgot. És az első helyezettet kérném szintén ide a színpadra, úgymond, az Éheli Vakond vlog. Ő sincs itt. Nem áll. Az első helyezett nem érkezett meg. Hát akkor a közönségdíjas mondanám el, 7781 szavazattal, azt hiszem ez volt a legtöbb összesen, ami a kategóriákon belül érkezett, és szintén a VR Tech Blog kapta. Úgyhogy a Hertedi Gábort a HD Marketing Star Network-től, Szabó Gergőt a Special Effects Médiától, Kóruti Zsoltot a Step Up TV-től és Dévényi Balást a Dinamo Budapesttől. Gyertek ide, egy kicsit beszélgessünk erről. Másik mikrofont is elkérnek szerintem, hogy egyszerű legyen. Jó, nekem úgyis jól maradunk. Szóval valaki, aki belekezdene, hogy egyetem milyen multi-channel network, és hogyan tudnák összefoglalni, mi az, amit így csináltok. Jó, hogy megpróbálom. Sziasztok, Szabó Gergő vagyok a Special Effects Médiától. Először is szeretnék minden jótoknak gratulálni, mert nagyon szuper videókat gyártatok. Alapvetően azt gondolom, hogy mi partner cégek pontosan ilyen YouTube videósokkal, YouTube csatornákkal szeretnénk együtt dolgozni. YouTube csatornákat menedzselünk, ami alatt azt hiszem alapvetően két dolgot kell érteni. Egyrészt segítünk abban, hogy a csatornáitokat minél többen nézzék, különböző optimalizációs technikákkal, jogi tanácsadással, stb. Másrészt pedig a hirdetői oldalt is szervezzük direktben ezekkel a csatornákhoz. Tehát egyrészt nézettséget javítunk, másrészt pedig bevételen azon dolgozunk, hogy milyen nagyobb bevételt érnek. Anna, hogy érzed magad a kategóriánk nyerteseként? Fantasztikusan! Mutasd meg a díjat közelről! Wow, látjátok ezt? Nagyon szuper! Milyen érzés volt, mikor kimondták a neved? Hihetetlen, nem számítottam rá. Nagyon köszönöm! Üzensz valamit a puszedliknek? Hogy annyira imádom őket, hogy most azonnal felfalom. Mindegyiket. És a rizslabda csapat. Őket nem adom. Én falom fel. Nagyon köszönöm. Alió rizslabda csak képzeljétek. Nem csak, hogy a közönségdíjat hoztuk el. Harmadik helyezés. Ezt nézzétek. Jaj, tényleg ne fordulom a díjat. Na, az én elsőm. Kimondták a nevemet, hogy én. Annyira köszönöm, és közönségdíjt szeretném megköszönni mind a 4152 szavazatot, amit értem szavaztatok, nem tudok beszélni, ideges vagyok. Köszönöm szépen, annyira szeretlek titeket. És majd jelentkezem videóval. Sziasztok!